Antigoné és Iszméné. Antigoné. Iszméné, testvér. Egy szív, egy lélek velem. Ismersz-e bajt, mit Oidipusz atyánk után kettőnkre? Kik még élünk, nem halmozna Zeusz, mert nincsen átok és nincs semmi fájdalom. Nincs becstelenség és nincsen megcsúfolás, amit ne látnánk rajtunk teljesedni be. Most is mi az, mit városszerte hall a nép? Kihirdetésre mi királyi szó került? Hallott, tudod? Vagy nem jutott füledbe még, mivel sújtják a gyűlölők szeretteid? Iszméné. Hozzám szeretteink felől Antigoné. Se jó, se rossz hír nem jutott azóta, hogy két testvérünket vesztettük el, kik egy napon s egymás kezétől estek el. Ma éjjel Argosz harci népe elvonult, s azóta semmit sem tudok, mi engemet boldoggá tenne vagy mélyebbre sújtana. Antigoné. Mindjárt gondoltam, épp azért hívattalak kapun kívülre, hogy szavam ne hallja más. Iszméné. Mi az? Mi nyugtalanság van szavad mögött? Antigoné. Hát nem megvont a két testvér közül Kreón. A másiktól mi egyiknek kijárt? A sírt. Eteoklészt, mint mondják, jogstörvény szerint a föld göröngyével takarta el, hogy őt az alvilágiak közt várja tisztelet. De Polüneikészt, mert elhult vesztett ügyért, ilyen parancs fut szét a város népe közt, hogy eltemetni, sem siratni nem szabad, hagyják heverjen ott megkönnyezetlenül, a dögmadár kívánatos zsákmányaként. A jó Kreón ilyen parancsot osztogat, neked s nekem. Ki kell ezt mondanom? S mindjárt jön is, hogy kik még nem tudják talán, azok saját szájából hallják meg, s vegyék a tiltó szót szívükre, mert ki megszegi. Nyilvánosan fogják azt megkövezni majd. Ez így van. És most megmutathatod, ki vagy. Derékősökhöz méltó vagy, hitvány utód. Iszméné. Szerencsétlen leány, ha így van ez magam. Kötök vagy oldok? Rajta mit változtatok? Antigoné. Gondold meg ezt. Velem tartasz? Segítesz-e? Iszméné. Terved hová vezet? Milyen veszélybe mégy? Antigoné. A drága testet két kezeddel bírod-e? Iszméné. Te mernéd eltemetni őt, akit tilos? Antigoné. Testvéremet s testvéredet, ha nem követsz. De senki áruláson engemet nem ér. Iszméné. Írtózatos, ha egyszer tiltja ezt Kreón. Antigoné. Attól mi engem illet, ő sem zárhat el. Iszméné. Ó, jaj, testvérem, emlékezz Rea atyánk Mileé megvetetten pusztult el, mikor maga kutatta fel saját förtelmes tetteit, s látván kiszúrta két szemét saját keze. A hitvesés szülő, két név egy személy, kötélen végzi szégyennel telt életét. A harmadik csapás, két testvér egy napon öngyilkos indulattal pusztulásba ront, s közös halált egymás kezén szenvednek el. Ketten maradtunk meg csupán, gondolt csak át, mi vár reánk, ha által hágjuk vakmerőn a törvényt, mit király kimond, s hatalma véd. Meg kell, hogy ezt is értsd, mi gyönge nők vagyunk. A férfiakkal nem tudunk megküzdeni. Erősebbek, s ha már felettünk ők urak, szót kell fogadni, bármiként is fáj ez szó. Imámmal én az alvilági lelkeket engesztelem, s hiszem nyerek bocsánatot, mivel hogy kényszerűségből tettem csak így. De ennél többre őrület gondolni is. Antigoné. Hát nem hívlak többé magammal, sőt, ha még jössz is magad, segítséged nem kell nekem. Te légy okos, ha tetszik, én őt el fogom temetni, ha ezt teszem, meghalni szép. Mint kedves akkor, kedvesemmel fekszem ott a jámbor bűn után, hiszen sokkal tovább. Mint itt fenn, kell az alvilágban tetszenem. Mert ott lenn fekszem majd örökre. Ám ha te inkább szegülsz, az istenekkel szembe menj. Iszméné. Én semmit ellenükre nem teszek, hanem a város ellen tenni sincs erőm elég. Antigoné. Te tégy, ahogy jónak látod, de én megyek, és édes testvérem fölé sírt hantolok. Iszméné. Ó, én szerencsétlen, téged hogy féltelek? Antigoné. Értem, ne aggódj, intézd csak ten sorsodat. Iszméné. Csak el ne árult tettedet majd senkinek, tartsd jól titokban, én is szintúgy titkolom. Antigoné. Mit beszélj csak, még jobban gyűlöllek én, ha hallgatsz, mintha mindenütt kikürtölöd. Iszméné.
Hideg futát, s te benned ég a szenvedély. Antigoné. De tetszem így is, kiknek illik tetszenem. Iszméné. Ha célhoz érsz, de vágyad el nem érheted. Antigoné. Ha nem bírom, ráérek abba hagyni még. Iszméné. A lehetetlen célba venni sem való. Antigoné. Ha így beszélsz, meg kell gyűlölnöm tégedet, s halott testvérünk is méltán gyűlölni fog. Hagyj engem, dőre elhatározásomért, szenvedjem el, mi vár reám. Nem szenvedek semmit, mi elcsúfítsa szép halálomat. Iszméné, menj hát, ha tetszik, ám de tudd, hogy esztelen, ha mégis szeretnek hű szeretteid. Iszméné a palotába megy, Antigoné oldalt távozik. A kar bevonul, kar, fénylő Héliosz, így szépen, hétkapujú Tébai felett, nem ragyogott soha még sugarad, föltűntél valaháras arany napra nyitott szemedet. Dirké forrása fölé lépsz, és a fehér pajzsú harcost, aki Argoszból jött fegyveresen, megeresztve a zablát, futni te kényszeríted. Polüneikész hozta hazánkra őt, féltékeny dühe vitte rá, víjogva, akár csak a földre lecsapva a sas, a szárnya, a pajzsa, mintha fehér hó fedne be mindent, fegyver rengeteg, és lófarkleng a sok sisakon. Megállt palotánk felett, gyilkos dárdasor áll körben, szegezve a város 7 torkának. Hogy vérünk habzsolja a csőre, s bástyáink koszorúját, a szurokfáklyák tüze által Héphaisztosz foglalja el. Így hullámzik a háta körül Arészvad lármája, amíg felgyürkőzik a harcra a sárkány. Mert a dicsekvő nyelvet Zeusz gyűlöli, és meglátva, hogy ők, mint rohanó árvíz közelednek, és büszkén csörrent az arany, ő arra vetette tüzét, ki éppen a célnál győzelmi dalára fakadni akart már. Villámérten a földre zuhant épp az, ki kezében égő fáklyát vitt, őrült szándékkal, a harc részegeként ránk fújni a gyűlölet viharát. Ez a sors volt mérve rá, másokat másként sújtott porba Arész, a hatalmas. Aki mindig az első. 7 vezérük a 7 kapunál ugyanannyi vezér által leterítve fegyvereikkel Zeusznak adóztak, mint diadalmi jellel. Csak 2 nyomorult nem, kit egy atya nemzett, egy anya szült, s egymás ellen győzni rohantak, 2 testvér a közös halálba. De megjött végre a győzelem istennője. A harcszekerekben gazdag Thébaiba, Niké, most már itt az idő. A harcok után hosszú feledésre, s hogy az istenek szentélyeihez éjjeli táncban menjünk, mind Thébaiban, a hangos Dionüszosz legyen úrrá. Hanem itt jön már az új király, Kreón, Menoikeusz fia, új isteni szándék tette királlyá. Jön már, de mit forgat agyában, hogy a véneknek ezt a tanácsát összehívatta magához, elküldve a hírnököt értünk? Az utolsó sorok közben lép a színpadra Kreón, kíséretével Kreón. Jó férfiak nagy megrázkódtatás után a várost újra talpra állni engedik az istenek, s én szolgát küldtem értetek, hogy hozzám jöjjetek, de csak ti, senki más, mivel tudom, míg Lájosz trónszéke állt. Ti tiszteltétek őt, utána Oidipuszt, s bár elbukott, hűségesek maradtatok, tanácsotokkal támogatva 2 fiát. De most, hogy íme ők a kettős sors alatt, de egy napon s egymásra törve estek el, szégyenletes sebbel, mit testvérkéz ütött. Az elbukottakról a vérrokon jogán rám szállt minden hatalmuk és enyém a trón. De egy-egy emberről bizony mindig nehéz kitudni, lelkében mi gondolat lakik, míg nem mutatja meg törvénys uralkodás. Ki egy egész város felett uralkodik, s nem tart ki, bár az elhatározása jó. Ha nyelvére a rettegés fékét veti, mindig hitványnak tartottam, s tartom ma is. És azt, ki bármi jó barátot többre tart saját hazájánál, becsülni nem tudom. Mert én, a mindent látó Zeusz legyen a tanúm, nem hallgatok. Ha látom, hogy leselkedik romlás a polgárokra üdv helyett, s aki a város ellenségének mutatkozik, az én barátom nem lehet, mivel tudom, a város ment meg minket is. Hajolja, míg békén halad, barátunk lesz, amennyi kell. Hazánkat íj elvekkel én nagyjá teszem, s ezekkel egy tőről szakadt parancsom is,
mit most az Oidipusz fiakra hirdetek. Ezért a városért harcolt Eteoklész. Ezért forgatva dárdáját esett is el, s én végtisztességét megadni rendelem, mint illik és a hős halottaknak kijár. De Polüneikészt, bár egy test, egy vér vele, mivel hazája és az ősi istenek ellen hozott hadat, míg számkivetve volt, s várfokára lángot vetni készen állt, s a testvér vérét innis űzni, mint rabot, hát városszerte meghirdetni rendelem, hogy eltemetni s megsiratni sem szabad. De hagyni kell. Heverjen ott a pőre test, kutyák s a dögmadár undok zsákmányaként. Így tartom én helyesnek, s míg én itt vagyok, a jók jutalma bűnös kézre nem kerül, s ki jó szívvel van városunk, hazánk iránt, azt életében, s holtában megtisztelem. Karvezető, tetszésed ez, Kreón, Menoikeusz gyermeke, különbséget teszel hűs pártütő között, különben is csak rajtad áll ítéletet, az élők és holtak felett kimondani. Kreón, vigyázzatok ti rá, hogy teljesüljön is. Karvezető, ilyen teherhez ifjabb vállakat keres. Kreón, a holttest mellé rendeltem már őröket. Karvezető, mi tőlünk akkor mi szolgálatot kívánsz? Kreón, hogy engedetlenséget meg ne tűrjetek. Karvezető, biztos halálba menni senki sem bolond. Kreón, az várna rá mégis, hol nyerni van remény, saját vesztébe is rohan sok vakmerő. Az őr fellép, őr. Uram, nem mondhatom, hogy fürgéklábaim, s a nagy futástól hagy kitán lélegzetem. Sőt megállni, késztetett a gondolat, s már-már azon voltam, hogy visszafordulok. Mert megszólalt a lélek bennem, s szóltim így. Szerencsétlen, hová? Mi büntetése elé? Majd, nem sietsz, ha mástól tudja meg Kreón, haragja téged, akkor is csak megtalál. Ezen tűnődtem, meglassítva lépteim, és így a távolság is hosszúra nyúlt. De végül is győzött az, hogy eljövök, s elmondom bármilyen kevés, amit tudok, számomra is még megmaradt az egy remény, hogy semmi más nem érhet, csak mi végzetem. Kreón, mi baj, hogy így elveszted bátorságodat? Őr. Először hadd mondjam, mi rám vonatkozik. Mi rám vonatkozik. A tettes nem vagyok, s nem is láttam, ki volt. Ezért büntetni engemet nem is jogos. Kreón, mi lájkertelés ez? Körben jár a tett körül. A szó. De annyi látszik, hogy nem jót hozol. Őr! Félelmetes tett hírét hozni is nehéz. Kreón. Most sem beszélsz, hogy aztán elhordhasd magad? Őr. Beszélek én. A holttestet, ki nem tudom, imént homokkal hintve, szent szokás szerint megtéve mindent, eltemettes elszökött. Kreón. Mit mondasz? Férfi hát akadt ívakmerő. Őr. Azt nem tudom. Nem láttam ott ásónyomot. S nincs ott lapáttal félredobva földgöröngy. Száraz s kemény a föld, kerék sem vágta be. A tettes nem hagyott árulkodó jelet. Kinek reggel kellett őrséget állnia. Mutatta, mint bajjóslatú csodát nekünk. Nem rejti hant, csak vékony rétegben homok. Úgy látszik volt, ki ezt megvonni tőle félt. De annak legkisebb nyomát se láttuk ott, hogy támvadak vonszolták volna vagy kutyák. Egymást okoltuk, elhangzott sok durva szó, s ha verte volna egyik őr a másikat, nem tudta volna meggátolni senki sem. A másikat bűnösnek tartja mindegyik, de nem vállalja senki, hogy tud biztosat. Inkább a forró, vas próbát kiállani tesz, s esküt letenni kész, s tűzön menni át, hogy ő se tette, és hogy arról sem tudott, hogy más akarta, vagy megtette volna ezt. De végül is, hogy semmi nyom sem vitt tovább, olyan félelmes szót mondott ki egyikünk, hogy földig húzta mindnyájunk fejét a gond, ám jobb tanácsot adni s ellentmondani, ki sem tudott, s az volt e szó, hogy nem lehet titkolni már, s meg kell neked jelentenünk. Győzött e vélemény, kockát vetünk, s a sors, a hírnök kétes tisztességét rótta rám. Kelletlenül jövök, s nem kellek senkinek, hisz azt, ki rossz hírt hoz, nem kedvelik sehol. Karvezető. Kezdettől fogva sejtem én, uram király, hogy Istenek kezére kell ismerni itt. Kreón, ne szólj tovább, nehogy magadra vond dühöm, és vénségedre balgának találjalak,
hisz tűrhetetlen szóbeszéd, amit beszélsz, hogy oly halottal istenek törődjenek. Talán meg is tiszteljék még, mint jótevőt, hogy eltemessék azt, ki oszlopcsarnokuk, s a szentély szobrait jött el felgyújtani, a földjüket s törvényüket tiporni el, vagy istenek jutalmaznák a bűnöket? Nem, nincs ez így, hanem régóta vannak itt oly férfiak, kik ellenem lázítanak, titkon rázzák fejük, s nem hajtották nyakuk törvényeim jármába engedelmesen. Azok voltak, már látom én világosan, kik ezt megtenni felbéreltek másokat. Mert nincs a pénznél emberek között nagyobb gonosz, miatt a városok pusztultak el, s miatta lettek emberek földönfutók, aljas tettekre ez tanít, a lelkeket miként, ha megcserélné, jót gonoszra vált, az embereknek megmutatja, hogy legyen minden lépés Istentől elrugaszkodott. Hanem kiket pénzvágyuk erre vitt, tudom, jön még idő, hogy meglakolnak tettükért. Addig, ha még ugyan Zeusszé a tisztelet, jegyezd meg jól, amit mondok sved eskünek. Ha azt ki végbe vitte ezt a temetést, meg nem találod, és elém nem hurcolod, nem csak halállal vár reád az alvilág. De míg kivallod, élve megfeszítelek mindőtöket, s akkor fogjátok tudni mind, hogy honnan várhatjátok el jutalmatok, s hogy mindenhol még nyerni sem kívánatos. Gaztet jutalma még megláthatod te is, ritkán vezet haszonra, ám több kárt okoz. Őr! Engedsz beszélni, vagy forduljak s menjek el? Kreón. Hát nem tudod, hogy fáj nekem minden szavad? Őr. Füledbe vagy lelkedbe, Martinkább ez szó? Kreón. Mit méricskéled? Hol s hogyan fáj bánatom? Őr. A tettes bántja lelkedet meg, én füled. Kreón. Világra is fecsegni jöttél csak talán. Őr. De annyi szent. A gaztettet megtenni nem? Kreón. Képes vagy rá, pénzért eladva lelkedet. Őr. Hajbaj. Kitől ítéletet remélsz? Ítél balul. Kreón. Játsszál a szóval, ám ha nem kerítitek elő a tettest, elmondhatjátok ti is. A kapzsiság csak bajt okoz, ha balkezes. Kreón a palotába megy. Őr, a legjobb volna megtalálni, csak hogy az szerencse dolga, hogy meg tudjuk fogni őt. Biztos csak egy. Nem láttok többet engem itt? Hiszen reményemen felül történti az is, ha most innét az istenek kimentenek. Az őroldalt távozik kar. Sok van mi csodálatos, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Ő az, ki a szürke tengeren átkel, a téli viharban örvénylő habokon, s Gaiát, a magasztos istennőt, zaklatja a megmegújulót évről évre az imbolygó ekevassal, fölszántva lovával a földet. Szárnyas madarak könnyű szívű népére, az erdő vadjaira készíti a hurkot, a sósvízű tengerben lakozó halakat hálóval fogja meg. A férfi ki ésszel él. Szolgáivá tette okos leleménnyel a hegyek meg a rétek állatait, a lobogóhajú paripának és a bikának nyakába vetette igáját, és a beszédet és a széllel versenyző gondolatot meg a törvényt tanulja, a városrendezőt, lakhatatlan szirteken tűző nap forró sugarát, s a fagyot kikerülni ügyes, mindenben ügyes. Ha akármi jön, ám a haláltól nem tud menekülni, de gyógyírt a nehéz nyavajákra kigondol. Ha tud valamit valaki, mesteri bölcset, újszerűt, van ki a jóra, van ki gonoszra tör vele. Ki a földnek törvényeket ad, jogot, mit az isteni eskü véd, az a városban az első, de hazátlan, akinek jó, ami nem szép. Tűzhelyemnél nincs helye, ne ossza meg tervét sem az velem, ki így cselekszik. Az őr jön, Antigonét vezetve, karvezető. Mit látok? Nem hihetem. De ha látja szemem, hogyan? Mondjam, leány nem Antigoné. Boldogtalan, a boldogtalan Oidipusz leánya. Mi ez itt? Csak nem szegted meg a törvényt, a királyi parancsot Balgatagon, s ezek itt fogtak, s idehoztak. Őr. Itt elány. A tettet ő követte el. A sírnál tetten értük. Ám hol van Kreón? Karvezető. Kilép a házból, s éppen jókor van újra itt. Kreón kilép a palotából. Néhány szolga kíséri Kreón. Mi az? Mi fordulat kívánja jöttömet? Őr, uram király, ember ne esküdjék soha, szavára cáfol új tapasztalás. Magam. Most hajtogattam csak, hogy többé nem jövök felét se, mert mint bősz vihar törtél reám. A meglepő, a cseppet sem remélt öröm. Minden gyönyörnél többet ér,
És így esett. Hogy esküm ellenére itt vagyok megint, a lányt vezetve. Akkor fogtam éppen el, hogy rendezgette még a sírt. E küldetést nem kockaródta rám. Magam fedtem fel őt. Most itt a lány, én átadom, király ítélj felette, mint akarsz, de én szabad vagyok, s nincs már jogod rám kiszabni büntetést. Kreón. Látom hozod, de hors hogyan találtad őt? Mit mondjak még? A férfit ezt temette el, Kreón. Amit mondasz való? Nincs benne tévedés? Magam láttam, hogy eltemette azt, akit te eltemetni tiltasz. Ez se nyílt beszéd, Kreón. S hogy lested meg, hogy tudtad tetten érni őt? Elmondok én mindent, ahogy történt. Kemény szavattól megrémítve mentem innen el, mentünk a porta hulláról lesöpreni, s az oszló holtetempőrén maradt megint. Majd széliránt ültünk a szikla oldalán, hogy átható bűzét ne hozza ránk a szél, s virrasztottunk, s egymásra szórtuk szitkaink, hogy mostan egyikünk se hagyja el magát. Soká tartott ez így, mindaddig, míg a nap fényes korongja nem delelt fejünk felett, s a hőség égetett. De akkor hirtelen a földtől égig örvénylő porforgatag viharzik át a síkon, megcsufolva fák lombját az erdőn, megtelik minden vele, a föld, az égbe kellett hunyni két szemünk. Az Isten küldte és soká tartott elvész, s hogy elmúlt, ott állt már a lány. Keservesen panaszkodott, mint víjogó madár, mikor fészkén fiókáit meg nem leli. A puszta testet megpillantva, így a lány hangosan feljajdult s nehéz, nagy átkokat mondott a kézre, mely megmerte tenni azt. S kezében hozva gyorsan új homokcsomót, magasra tartva szépmívű bronz korsaját, a 3 áldozattal vette őt körül. Előre léptünk, látva ezt, s megfogtuk őt, mint szép, de félelmet nem ismerő vadat. Úgy olvastuk fejére ezt, s a hajnali tettet, de semmit nem próbált tagadni sem. Nekem pedig bánat s öröm keverve jut. Kimásztam én a bajból, és ez jól esik, de rosszul, bajba vinni azt, kit kedvelünk. Ám semmi nem lehet, magamnak fontosabb, mint az, hogy én éppen megmentsem bőrömet. Kreón, Antigonéhoz. S te állsz csak itt fejed lehajtva, szólj te már, elvállalod, hogy megtetted vagy cáfolod? Antigoné. Elvállalom, s tagadni nem fogom soha. Kreón, az őrhöz. Hordd el magad, mehetsz, amerre épp akarsz. Te már a súlyos vád alól felmentve vagy. Az őr távozik. Antigonéhoz, de szólj te, csak beszédedet rövidre fogd. Tudtad, hogy ezt megtenni megtiltottam én? Antigoné. Tudtam, hiszen hirdették úton útfélen. Kreón. S mégis törvényemet megmerted szegni te? Antigoné. Hiszen nem Zeusz volt az, ki így rendelkezett, s az alvilági istenek között lakó díké sem szab nekünk ilyen törvényeket. Parancsaidban nem hiszem, hogy oly erő lehet, mely engem istenek nem változó, íratlan törvényét áthágni kényszerít. Mert nem ma vagy tegnap lépett életbe az, de nincs ember, ki tudná, hogy mióta áll. Az istenek nem érjenek rám büntetést. Embertől nem félek, bármi tervet kohol. Azt rég tudom, hogy meghalok, még akkor is, ha tőled nem hallom, s ha tánidő előtt halok meg, én még avval is csak nyerhetek. Hiszen ki annyit szenvedett, miként magam, amíg csak élt, halálával mit veszthet az? Azért, hogy így sors vár rám, nem panaszkodom, de hogyha az, kit szült az én anyám, halott, és tűrnöm kell, hogy nincs, ki eltemesse őt, az fájna nékem, ám de ez cseppet se fáj. S ha úgy hiszed te, hogy lépésem balgasság, csak balga ére balgasságon engemet. Karvezető. Érdes beszédű apja érdes lánya ez. Már látom én, a baj se hajlította meg. Kreón, még megtudod, kiben kemény az indulat. Legkönnyebben bukik, s a vas, ha bár erős. S imént kohó tüzében izzott, láthatod, ridegségében legkönnyebben eltörik. A zabla is kicsiny, s tudom megfékezi szilaj lovak vadságát. Az nem is való, hogy fennhéjázva szóljon az, ki szolga csak. E lány a gőgösséget úgy tanulta ki, hogy városunk törvényén tette túl magát.
Gőgjének az már második próbája volt, hogy bűnös tett után büszkén nevetni tud. Ő lenne férfi, és nem lennék férfi én, ha így kemény dacot hagynék büntetlenül. Ha így kemény dacot hagynék büntetlenül. Testvérem lánya bár a Zeusz oltár körül, minden rokon között legkedvesebb rokon, a legrosszabb halált el nem kerülheti, hugával együtt, mert én ezt is vádolom. A temetés tervéről biztosan tudott. Hívjátok őt is, ott benn láttam én imént, s feltűnt zavart és révetek tekintete. A lélek gyakran, mint a tolvaj tetten ért bűntársa, sötét tervek árulója lesz. Gyűlölni mégis azt tudom legjobban én, ki, hogyha tetten érik, nagyra van vele. Antigoné, kezedre adtak, s meghalok. Többet kívánsz? Kreón, nem én, ha ez meg lesz, mindent elértem én. Antigoné, mit vársz tehát? Amint nekem minden szavad terhemre van, s míg élek csak, terhemre lesz, mit én még mondhatok, neked sem tetszik az. Bizony dicsőbb nevet nem is szerezhetek, mint avval, hogy testvérem eltemettem én. Itt is dicsérnének szívük szerint ezek, ha félelem nem volna nyelvükön lakat. A zsarnokság viszont könnyebben boldogul, amit csak kedve tartja, mondhat és tehet. Kreón. Te látod így? Kadmosz népében senki más. Antigoné. Látják ezek, de ajkuk tetszésedre les. Kreón, s te nem szégyelled, hogy másként gondolkodol? Antigoné. Testvérért gyászt viselni szégyen nem lehet. Kreón. Hát nem testvér az is, ki szembeszállt vele? Antigoné. Édes testvérem egy anyánk volt, egy apánk. Kreón. Iránta hát miért vagy kegyelettelen? Antigoné. Nem vádolhatna evvel az, ki sírba szállt. Kreón. Hogyan, ha egyként gyászolsz meg jót és gonoszt? Antigoné. Ki meghalt testvérem volt, és nem szolga volt. Kreón. Hazánk feldúlni jött ez, védelmezte az. Antigoné. De mégis, Hádész egy törvény szerint ítél. Kreón. Egyforma sorsot mégse nyerhet jós gonosz. Antigoné. Ki tudja hát, ha ott lent ez tisztán marad? Kreón. Az ellenségből holtában se lesz barát. Antigoné. Gyűlölni nem születtem én, szeretni csak. Kreón. Menj hát utánuk, és őket szeresd alant, de míg én élek, nem lesz asszony itt az úr. Iszméné kilép a palotából kar. Immár a testvérét szerető Iszméné a kapun kilép, szemöldöke felhője borul, piros arcára sötéten, s könny gördül végig a kedves arcon. Kreón. Iszménéhez. Szólj hát ki, mint kígyó csúsztál házamba be, s titkon szívtad vérem, s nem vettem észre sem, hogy trónom két megrontóját táplálom én. Szólj hát, a temetésen részt vettél te is, vagy hogy nem is tudtad, megesküszöl reá? Iszméné. Megtettem én is azt, mit ő. Mindenben egy szándék vezet, s a büntetést is vállalom. Antigoné, csak hogy vállalni nincs jogod, mivel te nem jöttél velem, s én nem közösködtem veled. Iszméné. De most, hogy bajba jutsz, nem restelek veled hajózni egy hajón a szenvedés felé. Antigoné. Kitette volt tanú reá az alvilág, de az, ki csak szóval szeret, nem kell nekem. Iszméné. Ne tedd velem, hogy meg ne halhassak veled. Halott testvérünket megengesztelve így. Antigoné. Kezed nem osztozott a tettben, most se kérj közös halált. Elég, ha meghalok magam. Iszméné, de nélküled maradva élnem is mit ér. Antigoné. Kérdezd Kreónt, adtál szavára eddig is. Iszméné. Miért bántasz? Nem tettem semmit ellened. Antigoné. Fáj nékem is, ha rajtad gúnyolódni kell. Iszméné. Mégis mit tudnék most kedvedre tenni még? Antigoné. Mentsd meg magad. Nem nézem én irigyen ezt. Iszméné. Ó, jaj nekem. Hát sorsodat nem oszthatom. Antigoné. Én meghalok, s te azt választottad, hogy élj. Iszméné. Nem mondhatod, hogy nem figyelmeztettelek. Antigoné. Te itt ezekre, én azokra gondolok. Iszméné. No látod, bennem s benned egy a tévedés. Antigoné. Vigasztalódj. Te élsz, de bennem rég halott, a szív. Halottaimnak tartozom vele. Kreón. Ez szétvesztél két leány szemlátomást. Egyik csak most, a másik már mióta él. Iszméné. Ne várd, király, hogy az, kit ennyi bánat ért, a józan észt meg tudta mindig tartani. Kreón.
te elvesztetted, s önként vállalnád a bajt. Isméné, magányos életem mit érő nélküle? Kreón, őróla már ne is beszélj, nem létezik. Isméné, csak nem ölöd meg tenfiad menyasszonyát? Kreón, kívüle is van föld, amely szántásra vár. Isméné, de nem, kitő is úgy szeretne, más leány. Antigoné, ó kedves Haimón, tégedet gyaláz atyád. Kreón, rossz nő az én fiamnak nem lesz hitvese. Érted, s szerelmedért túl sok beszéd ez is. Isméné, hát mátkájától megfosztott saját fiad? Kreón, a kettejük frigyét Hádész oldozza fel. Isméné, úgy döntöttél, látom, hogy meg kell halnia. Kreón, úgy látom én is. A szolgákhoz. Mit haboztok, szolganép? Fogjátok és vigyétek. Mind a két leányt szorosra fogva kell őriznetek, mivel a bátrak is megfutni készek, látva, hogy már életükhöz ér az üldöző halál. A két leányt elvezetik kar. Boldogok, kiket nem látogat meg életükben sorscsapás, mert akiknek Isten rázta meg palotáját, nemzedékről nemzedékre kúszik házukban a romlás, mint hullám a tengeren, hogyha trák szelek zavarják, s felkavarják, végigfutva rajta a mélységeket, mély örvényből hömpölygetve sós és szennyes áradást, s zúg a szélcsapkodta, hullámverte partok sóhaja. Ősidőkből szállj a labdakidák házára szemünk előtt holt apákról, kik nem menthették fel ivadékukat, szenvedésre szenvedés, így mérte rá valamely Isten, és nincsen feloldozás. Most a legvégső gyökérre, mely még Oidipusz házának új derűs tavaszt ígért, vérszomjas sarlót emelnek alvilági istenek, tőlük jött lélekrontó, észt megbontó őrület. Hol van Zeusz, te szent erőddel megmérkőzni büszke férfi, mert a mindent ellankasztó álom sem bénítja meg. Hónapok szünetlenül, jönnek-mennek, ám időtlen Olimposz ragyogásban, vagy nem vénülő király. Tegnapon, s a holnapon, és a messze eljövendőn, egy a törvény, nincs halandó. Ki az életed baj nélkül éli végig, bárhol él. Messze jár a jó reménység, embernek gyakorta áldás, ám de gyakran könnyelmű vágyakkal hálójába csal, s addig észre sem veszik, míg parázsra lép a lábuk. Aki mondta, bölcsen mondta, s mint igaz szó szállt reánk, hogy a rosszat érzi jónak az, kinek lelkét az Isten egyszi pusztulás felé. Ám de baj nélkül csak kurta perceket fog élni az. Jön Haimón, de jön épp Haimón, gyermekeit közt a legifjabb. Hallotta talán már mátkája. Antigoné sorsát, s a kijátszott szerelmet siratja el ő is? Kreón. A karhoz. Minden jósnál jobban megtudjuk ezt hamar. Haimónhoz. Fiam, csak nem haraggal jössz atyád elé. Választottadra mért ítéletem miatt? Ha bármit is kell tennem, hűfiam maradsz? Haimón. Apám, tiéd vagyok, te tűzölt célt elém, s tanácsait követni mindig kész vagyok. Mert nincs szerelmi frigy. Mit többre tartanék, mint azt, hogy életem vezesd jóságosan? Kreón. Így is kell mindig érezned, fiam, s apád szándékát minden másnál többre tartanod. Azért imádkoznak méltán a férfiak, hogy engedelmes gyermeket neveljenek, ki szembenéz ellenfelükkel, s tiszteli atyának jó barátait sajátjaként. De az, ki engedetlen gyermeket nevel, csak bajt idéz saját fejére, s evvel is ellenfelének gunykacajra nyújt okot. Ó, gyermekem, ne add el józanságodat asszony szerelméért, de vésd eszedbe jól, hogy még az ölelése is fagyott lehel, ha rossz asszonnyal osztottad meg ágyadat. A legnagyobb sebet gonosz barát üti. Köpj hát utána, s küld, mint ellenségedet Hádészba ezt a lányt, keressen férjet ott. Kezem között bizonyság arra van, hogy ő ellenszegült. Egész városban egymaga. A nép hazugságon ne fogjon engemet, inkább halljon meg ő. Zeuszt, törzse istenét hívhatja már. Ha tűröm azt, hogy egy rokon a rendet bontsa, mit mer az, ki távol áll? Ki hely tud állni férfi módra otthon is, igazságosnak az, s csak az mutatkozik. A város életében is. Megbízom én, az oly parancsnokban, ki szót fogadni tud, ha kormány mellé rendelik, s vihar, ha jő, bátran kitart helyén és rendületlenül. Törvényt kísért is méghozzá szándékosan,
vagy azt gondolja, hogy parancsolhat nekünk. Az én helyeslésemmel nem találkozik. Akit királlyá tett a nép, követni kell minden szavát, legyen jogos vagy jogtalan. Mert fejetlenségnél nincs nagyobb veszély. A városok pusztulnak, házak általa dőlnek romokba, és baráti fegyverek kicsorbulnak. De hogyha elvállalt a nép fegyelmező hatalmat, az megmentheti. Ezért meg kell a város rendjét védeni, s hogy asszonykéz megbontsa, hagyni nem szabad, ha meg kell lenni, győzzenek le férfiak, de asszony rabjának ne mondjanak soha. Karvezető, nekünk, ha meg nem lopta értelmünk akkor, tetszett minden szavad. Bölcsen beszélsz, király. Ha-ímún. Atyám, az emberész az Istentől való, s ennél nagyobb kincset képzelni sem tudok. Hogy támbeszédedben hibát találok én. Nem mondhatom, s nem is szeretném mondani. De felmerülhet másban is jó gondolat. S nekem talán előnyöm az, hogy láthatom, mit is cselekszik, és miket beszél a nép. Mivel tekintetettől fél a nép fia, nem mondja, mit te nem szeretsz meghallani. De én homályban élek, és kihallgatom. Hogyan siratja már a város ezt a lányt, ki bár a legjobb minden asszonyok között, dicső tettéért rútul kell meghalnia. Hisz édes testvérét temette el, mikor véres csatában elbukott, s nem hagyta, hogy szétmarcangolja dögmadár s falánk ebek. Így tettéért arany jutalmat érdemel. Mondják a némaságot megtörve már. Atyám, kísérje jó szerencse lépteid, ennél nincsen számomra semmi fontosabb. Fiúnak atya boldogságánál van én nagyobb öröm, s ennek, ha boldogul fia. Csak bár egyetlen elvedről tennél le már, hogy más okos beszédét meg se hallgatod. Mert az, ki mindig csak saját esszére ad, s úgy véli, másnak nyelve sincs, és lelke sincs. Üres fejűnek gyakran az mutatkozik. Bölcs ember az, ki másoktól tanulni tud, és semmi húrt meg nem feszít túlságosan. Megláthatod, ha jő a téli áradás, a hajlékony fa el nem veszti ágait, a másik nem hajlik, s tövestül pusztul el. Vagy néz vihartól vert hajót, a túlerős deszkázat el nem enged, ez fordítja fel, s úgy imbolyog a pusztulás felé. Engedj a jó tanácsnak, és másítsa szón. Ha véleményemet, ha bár ifjabb vagyok, elmondanom szabad, legjobbnak tartanám, ha már minden tudónak születne meg az ember, ám ha nincsen így, mert nincsen így. Jó még az is, ha más szavára hallgatunk. Karvezető, uram király, mindketten jól beszéltetek, hallgass reás, ő is hallgatni fog reád. Kreón. Csak nem fogunk öregkorunkra még ilyen ifjú legénykétől tanulni bármit is? Hajmón. Semmit mi helytelen. Ha ifjú is vagyok, korom ne nézd. Inkább a szót magát tekintsd. Kreón. A rendbontók ügyében mersz emelni szót? Hajmón. Gonosztevők mellé evvel sem álltam én. Kreón. Gonosztevőnek nem mutatkozott elány? Hajmón. A nép a városban nem ezt rebesgeti. Kreón. Talán a nép határoz abban, mit tegyek? Hajmón. Hogy ez mi éretlen beszéd, nem látod át? Kreón. E föld királya más, vagy én uralkodom? Hajmón. Nem város az, mi egy ember tulajdona. Kreón. Kié a város? Nem királya birtoka? Hajmón. Ám akkor légy királya puszta föld felett. Kreón. Nyilvánvaló. A nő pártjára állt ez itt. Hajmón. Akkor te nő vagy, mert én csak rád gondolok. Kreón. Gonosz fiú, atyáddal perbeszállni mersz? Hajmón. Mert látnom kell, hogy jogtalanságot teszel. Kreón. Tekintélyen megóvni volna jogtalan? Hajmón. Az Istenek tekintélyét sérted vele? Kreón. Gyalázatos beszéd, a nő hálózta be. Hajmón. De én gonosz tett hálójába nem jutok. Kreón. Hiszen minden szavad csak ő érette van. Hajmón. Érted s értem s a síri istenek miatt? Kreón. Asszony bolondja, csak nekem ne hízeleg. Hajmón. Te csak beszélsz s mást meghallgatni sem kívánsz? Kreón. Nem éred el, hogy éljen s hitvesed legyen. Hajmón. Mást is megöl halála, hogyha meghal ő. Kreón. Még fenyegetni mersz te engem. Szemtelen? Hajmón. Ennek nem szemtelenség ellent mondani. Kreón. Ebből is sírva fogsz kiózanodni még. Hajmón. Apám ne volnál, mondanám, hogy nincs eszed. Kreón. Igen? Hát esküszöm, te nem soká örülsz, hogy így gyalázhatsz engemet büntetlenül.
a szolgákhoz. Hozzátok hát az undok nőszemét ide, halljon meg itt mindjárt a vőlegény előtt. Hajmón. Nem, ne képzeld, hogy szemem láttára fog meghalni ő, hanem szemet se látja már az én arcom többé, keres barátokat, akik hajlandók tűrni őrjöngésedet. El. Karvezető, fiad vad indulatban ment el, ó király, s az ő korában ez veszélyes is lehet. Kreón. Tehet s gondolhat már emberfelettit is. A két leány sorsát nem változtatja meg. Karvezető. Hát mind a két leánynak meg kell halnia? Kreón. Az ártatlannak nem? Valóban jól beszélsz. Karvezető. S milyen halálra szántad azt a másikat? Kreón. Ember nem járt a pusztaságba, elviszem, és ott a szirtodúba zárom élve őt, s melléje ételt, éppen annyit tétetek, hogy városunk a vérbűnétől ment legyen, ott kérje Hádészt. Mert az istenek közül csak őt szolgálta 21, hogy megmentse életét, s ha nem, hát megtanulja végre, hogy milyen hiába volt mindig Hádészt szolgálnia. El. Kar. Erosz. Te legyőzhetetlen. Erosz. Ki a zsákmányodnak esel, ki a lányka szelíd arcán lelsz pihenőt, bejárod a tengereket, s a paraszti tanyákat, és meg nem menekülhet előled Isten se, halandó sem, s az eszét vesztette el az, kit elérsz. Igaz szívű embereket te, a bűngyalázatába viszel, te most e családban a békét megzavarod, hogy győzzön a vágy, mint a lány szeme kelt, szerelmet ígérve, s az örök törvény trónjára felüljön, így játszik, mert nincs ki legyőzze, az isteni Afrodité. De már magam is áthágom a törvényt, mikor ezt látom, mert nem tudom feltartani többé könnyeimet, látván, hogy a minden élő közös nászszágya 22 felé megy Antigoné. Az utolsó sorok közben Antigonét elővezetik a palotából Antigoné. Lássatok engem, ó hazám polgárai, hogy indulok én ez utolsó utamra, utószor látva a nap fényét, s aztán soha többé. Az egy közös úr, Hádész engem élve hajt Akerón partja felé. Menyegzőt nem értem én, és nekem nem zeng a nászdal, engemet eljegyzett Akerón, Kar. De mégis dicsőséggel koszorúsan indulsz a halotti sötét felé, mert nem sorvasztott a nehéz kór, s kard nem ütött rajtad sebet, a saját törvényed visz, s a halandók, közt egyedül mégy élve az alvilágba. Antigoné, hallottam, hogy pusztult a szegény fríg Niobé, Szipülosz magas ormán, kit a durva kemény kőszikla, akár a borostyán nőtt körül. S beszéli a hír, a hó meg a záporeső veri egyre, míg maga is megolvad, s szomorú szempillája alól a könny a nyakára özönlik. Ő hozzá hasonlóvá tesz engem a sors. Kar! Márpedig ő istennő, isteni sari, és mi emberek vagyunk. Nagy szó az, hogy az elmúlásban isteni sorsból ad részt neked életed és azután a halálod. Antigoné, még gúnyolnak is engemet, ó, halljátok istenek! Megvárnád legalább, amíg eltűnök, s ne szemembe mond. Ó hazám, kincses hazám polgárai, férfiak! Ó jaj, diké forrásai, Tébai ligetében szép szekerek, legyetek ti tanúk, hogy nincsen, ki megsirasson, és milyen hallatlan új törvény kényszerít a szörnyű sírbörtönbe engemet. Én nyomorult, kit az élők kivetettek, s nem fogadnak be a holtak. Kar! Bátorságod messze ment, diké büszke orma ellen, mertél törni, gyermekem, s most atyád sorsában osztozol. Antigoné! Ahhoz nyúlsz, ami legjobban fáj én nekem, bal sorsa atyámnak, mindnyájunk, a dicső labdakidák súlyos végzete. Ó jaj, átkozott nászágya anyámnak, melyben önfiát ölelte, az én szegény apámat s én, nyomorult, én lettem a gyermekük. Átok alatt, nászból kimaradva, megyek magam is ma közéjük, ő jaj, nyomorult nászra találtál, testvérem, apám, s engem sújtasz még a halálon túl is. Kar. Szép a jámbor kegyelet, ám kinek hatalma van. Nem tűri, hogy ellent mondjanak. Te magad vállaltad a halált. Antigoné, barát se kísér, nászdal se kísér, nyomorultul hurcolnak el, vár ez az út. És nekem szegénynek már a nap szentséges fényét látnom sem szabad soha, s nincs barátaim között, halálomon ki könnyet ejt. Kreón visszajön, Kreón.
Mit gondoltok, ha meg lehetne váltani halált a jajgatással, véget érne-e? Még mindig nem vittétek el? Beboltozott sírbarlangjába téve, mint parancsolom. Hagyjátok ott magáras halljon meg, ha kell. Vagy éljen bár és ülje titkos lagziát. Mert vérbűnt érte én magamra nem veszek, de nem tűröm, hogy egy nap süssön rám s reá. Antigoné! Ó, sírom, nászszobám, te föld odvába vájt, örök tanyám, immár elindulok feléd, s szeretteim felé, mert perszebb hassza már legtöbbjüket halott népébe vette fel. Közéjük most utolsónak megyek magam, pedig lett volna még az élethez jogom. Megyek tehát, s számomra egy remény maradt, hogy kedvesen fogadnak ott apám s anyám, s kedves testvérem, kedvesen fogadsz te is, hiszen mikor meghaltatok, saját kezem megmosdatott, s adott rátok halotti díszt, s a sír fölött áldoztam is, polünei kész, azt is, mit szenvedek, te érted szenvedem, bár az ki józan, csak helyesli tettemet. Hiszen lett volna bár a gyermekem halott, vagy volna férjemé az oszló holttetem, a várossal talán nem szállok szembe én. Miféle törvény kényszerít ezt mondanom? Hiszen férjem helyett másik férjem lehet, s ha elvesztettem, más férjemtől gyermekem, de hogyha Hádész rejti már apám s anyám, már nem születhet testvérem többé soha. Ez volt a törvény, mely mindenki más fölé téged helyez, de bűnnek tartja ezt Kreón testvérem, s vakmerő gonosznak engemet. Most megragadt kezemnél fogva, s elszakít az élettől, mely nászt ígért, már nem fogok hitvest ölelni, és táplálni gyermeket, kifosztva mindenből, baráttalan megyek tovább, s bár élek még, a holtak odva vár. Az istenek melyik törvényét hágtam át? Hogy nézzek már az istenekre én, szegény? Szövetségest ugyan kiben remélhetek, ha így jutalmazták meg jámborságomat. Ha mégis istenek szemében így helyes, a szenvedésben ismerem fel vétkemet. Ha meg nem én, de itt ezek vétkeztek, úgy csak azt szenvedjék, mit rám mértek jogtalan. Karvezető, még most is a lányt az előbbi vihar szodorja magával. Kreón, megbánják azok ezt, hiszem, akik elhurcolni haboznak őt. Karvezető, jaj, már a halál közelettét jelenti ez szó, Kreón. Egy szóval sem hitegethetlek, hogy tán-e leány sorsa egyéb lenne. Antigoné, Thébai földje, atyáim városa, ősi istenek, visznek már, nincs haladék. Lássátok Thébai fejedelmei, a királylány, az utolsó mit szenved, és milyen emberek büntetik istenes életéért. Kar, tűrte a szép alakú Danaé is, hogy az ércajtó elzárja előle az égi fényt, mint sírkamra, de titkos nászszoba lett a szobája, és királyi származás volt ő is, mint te, gyermekem, hű sáfára bízta rá Zeusz magzatát aranyzuhatag. A sors hatalma félelmes hatalom, sem kincs, sem arész, sem a bástyatorony, sem a tengerverte hajók meg nem menthetnek előle. Megtört haragos vadsága Drüasz fiának, Édónok felett ki király volt, ám de kicsinylő, szóval káromlá Dionüszoszt, s sziklabörtön rabja lett. Vértől csöpög így, s iszonyattól az elvakultság, megtanulta saját példáján, amikor Istent mert illetni gonosz nyelvével, s Istennel telt asszonyokat, meg a fákja tüzét le akarta inteni, és a szelíd fuvolát szerető múzsákat. Kék szirtek közelében, ahol két tenger mossa a Boszporosz partjait, meg a trák Szalmüdészoszt, istenük, Árész, Fineusz két fiát lenni. Látja kegyetlen sebben, megvakítva gonosz szívű mostoha által, s üres árka szemüknek égre kiált, mert kiszúrja kegyetlen kéz, s a hegyes vetélő. Sorvadnak, gyászolva saját sorsukat, anyjuk sorsát, mert szégyenre születtek, bár az erektheidák ősi családja a törzsük, s anyjuk távoli barlangban nőtt fel, játszótársai vadviharok, Boreász hegyeken száguldó lánya. Isteni származás maga is, de mégis, őt is utolérték az örök Mojrák. Leányom. Antigonét a karddal közben elvezetik. Jön Teiresias, a vakjós. Egy gyermek vezeti Teiresias. Ó, városunk előkelői, egy úton ketten jövünk. Egy szempár lát kettőnk helyett, vakember útját is szolgája szabja meg. Kreón, mi hírvén Teiresias? Mi újságot hozol?
Teiresias. Elmondom én, csak megbecsüld a jós szavát. Kreón. Hát nem rád hallgattam, talán a múltban is. Teiresias, ennek köszönöd, ha jól kormányozott hajónk. Kreón. Elismerem, bár én szenvedtem érte meg. Teiresias, légy most is észnél, mert beretva élen állsz. Kreón. Mi baj? Hideg futát, ha szátszólásra nyílt. Teiresias. Majd megtudod, ha végighallgatod szavam. Ülvén a megszokott madárlesőhelyen, ahol minden madár felettem elrepül, egyszerre ritka hang ütötte meg fülem, vad hangzavar, víjognak izgatott rajok, véres karommal megy madár ellen madár, meghallom én is zúgó szárnycsapásukat. Elrémülök, s mindjárt az oltárhoz megyek, tüzében új jelet keresve. Ám a füst közül. Héphaisztosz lángja nem ragyog ki most, a combok zsírja csak hamuban olvadoz, fröcskölve sistereg, magasra felcsapó epét szétszóró a tűz, a forró zsír alatt. A combokon már a hús is szétfolyik. Egy gyermek itt mindenről tájékoztatott. Így tudtam meg, hogy kárba ment az áldozat. Mert engem ő vezet, mindenki mást meg én. A város ezt a bajt miattat szenvedi, mert avval vannak telve mind a szent helyek, hogy dögmadárs ebek zsákmánya lett szegény, ki elbukott a harcban, Oidipusz fia. Ezért nem kell oltárainkon áldozat az isteneknek, és a tűz hiába ég, s nekünk már jót sem jelent. Madár hazug, mert ember vérével lakott jól mindegyik. Gondold meg ezt, fiam, hisz ember vagy te is, és nincs ember, ki még nem tévedett soha. De tévedett bár, sorsa nem reménytelen. Ha bajba jutva nem makacskodik tovább, s hibáját jóvá tenni jó tanácsra hajt. Az önhittség nyomán csak bal sikert terem. A holtat hagyd nyugodni már, s többé ne bántsd, ki úgy is meghalt, azt minek megölni még. Csak érdekedben mondom ezt, hallgass rám. A jó tanácsot meghallgatni jóra visz. Kreón, te vénember, te, mint a célt a céllövők, mind célba vesztek engemet, próbát teszel rajtam te is mesterségeddel. Rég tudom, megalkudott fejem fölött sok kufár. Szárdész borostyánkövén kalmárkodjatok, ha minden áron nyerni kell, és India aranyhegyén, de eltemetni őt soha, nem fogja senki akkor sem, ha szent sasok jönnének őt Zeusz trónjához ragadni fel. Hogy átkot hozna ránk, attól se félek én, s temetni nem hagyom, s olyat se képzelek, hogy istenekre emberről szállhatna szenny. De sok hatalmas ember elbukott, öreg csúfos bukással, mert abból hasznot remélt, hogy szép szavakba rejti csúf szándékait. Teiresias, haj, ki van, ki tudja még az emberek között? Kreón. No mondd ki csak, mi közhelyet tudsz már megint? Teiresias. Hogy legnagyobb kincsünk a bölcs megfontolás. Kreón. S meggondolatlanságnál nincs nagyobb hiba. Teiresias. És tűröd mégis azt, hogy ellepette kór. Kreón. A jósnak nem kívánok ellent mondani. Teiresias. Mi más teszel, ha azt mondod? Hazudtam én? Kreón. A pénzt szerette mindig mindenütt a jós. Teiresias. S a zsarnokok gyalázaton nyerészkedők. Kreón. Nem tudnád, hogy királyodat szidalmazod? Teiresias. Tudom, hisz jóslatom szerint lettél király. Kreón. Jósolni bölcs, de gazság kedvelője vagy. Teiresias. Te kényszerítesz titkomat kimondani? Kreón. No hát beszélj, éppen csak, hogy hasznot ne várj. Teiresias. Hogy ebből tőled várhatnék, nem gondolom. Kreón. Mert engem meg nem vesztegethet semmi szó. Teiresias. Figyelj tehát minden szavamra. Nem soká fog körbejárni pályáján a napszekér, s te adni fogsz az ágyékodból származó fiakból egyet váltságul halottakért. Mert mélybe lökted azt, ki fennjárhatna még. Az élő lelket sírverembe zártad el, s ki alvilági istenekhez tartozik, a holtat eltemetni meg nem engeded. Pedig nincs már hozzá jogod, s az égiek világához sem tartozik, te ellenük támadsz. Erinüszek leselkednek reád. Az istenek küldték ki őket ellened, saját bűnöd szerint mérnek rád büntetést. Figyelj tehát szavamra és ítélj magad. Pénzért beszélek-é? Mert házat csak hamar a férfiak s a nők sírása tölti be. Mert minden városban bosszújuk kelt zavart. Hol embert marcangolhatsz szét a vad s az ebb, s a szárnyas dögmadárhoz átkozott szagot a rét felől a szent városfalak közé.
Te ingerelsz fel, és én, mint jó céllövő szíved felé irányítok nyilat, s tudom, bizton talál, s te elfutnál, de nincs hová. Kísérőjéhez. Most, gyermekem, vezess már engemet haza. Ez meg dühét ifjabbakon próbálja ki, s szoktassa csendesebb beszédhez ajkait, és józanabb legyen, mint most mutatkozik. Te éreszi azt, a gyermek elvezeti karvezető, elment, uram, s itt hagyta szörnyű jóslatát, pedig habár sötét hajunk fehérre vált, nem emlékszünk egyetlen egy esetre sem, hogy jóslatával ő hazugságban maradt. Kreón. Én is tudom, s ez megzavarja lelkemet. Engedni oly nehéz, de mégis súlyosabb, ha ellenáll az ember, és romlásba jut. Karvezető. Most légy okos, Kreón, Menoikeusz gyermeke. Kreón, mit kell hát tenni, szólj, és én rád hallgatok. Karvezető. Eredj hamar bocsást ki verméből a lányt, s temesd el illőn azt, ki már holtan hever. Kreón. Engedjek ebben is, valóban azt hiszed. Karvezető. Méghozzá tüstént. Ó király, az istenek bosszúja gyors, a bűnt utolérik hamar. Kreón. Ó jaj, nekem szívemnek ellenére van, de hát a végzet ellen nem harcolhatok. Karvezető. Ne bízd ezt másra, menj hát és tedd meg magad. Kreón. Ha így van, hát gyerünk. Szolgáihoz. Gyertek szolgák előtávol, s közel ki van. Baltát ragadjatok. Amott a domb, ti arra menjetek hamar. Ha elhatározásom így megváltozott, amit magam kötöttem, most feloldozom. Borzadva látom, hogy legbiztonságosabb a fennálló törvényt halálig védeni. Kreón szolgáival együtt távozik Kar. Soknevű isten, Kadmosz dicső unokája, a mennydörgő Zeusz gyermeke, te őrzöd a híres Ikariát, oltalmad alatt áll Démétér sík földje. Eleusis, mely felvesz mindenkit ölébe. Bakhosz, Thébaiban, a bakkánsnők anyavárosában 36 lakozol. Iszménosz hűs habjai mellett, s hol a sárkányfog vetemény kinőtt. Kétfejű szikla az is rád várakozik, lángnyelv vilózik alatta, barlangjából nimfák jönnek elő, meg a kasztalia forrás. Nűsza borostyánnal benőtt halmai küldenek el hozzánk, meg a part, mely a dús fürtöt neveli, s eljössz megtekinteni halhatatlan hangokon ünneplő thébai tereit. Mert megbecsülöd. Minden városok felett villám sújtotta anyáddal. Most is, hogy elváros, benne a nép iszonyú korságra jutott, jöjj a magas Parnasszoszon át, vagy a zúgó tengeren át, s hozz tisztulást mireánk. Tüzet lehelő csillagokkal átvezeted. Az éjszaka hangjaira te figyelsz, Zeusz gyermeke. Jöjj te közénk szolgálóiddal, urunk, kik téged az éjszaka mámorában, pásztorukat táncolnak egyre körül. Hírnök jön hírnök, kik lakjátok Kadmosz s Amfion városát. Higgyétek el, míg él az ember, semmi sincs. Miért dicsérnem vagy kárhoztatnom lehet? Szerencse, semmi más, emels, lesújt megint. Akár a bal sorsba jutsz, akár jól megy sorod. S ki mondaná előre, hogy mi vár reá? Kreónt irigyelhettem volna még imént. Az ellenségtől megmentette városunk, s Kadmosz földjén, s egész vidékén lett király, családja is virult. Nemes, szép gyermekek, s most mindent elveszít, hiszen ki nem talál az életben többé gyönyört, úgy gondolom. Nem élő ember az, csak élő holtetem. Hiába raktad házad kincsekkel tele, hiába vagy király. Ha már örülni sem, tudsz semminek. Ha érte boldogságodat kell adni, minden más a füst árnyéka csak. Karvezető. Királyainkról mi rossz hírt hozol megint? Hírnök. Meghalts, ezért okolni élőket lehet. Karvezető. Kitöltek meg? S ki ölte meg? Beszélj, beszélj. Hírnök. Hajmón halott? Önvére volt a gyilkosa. Karvezető. Hogyan? Rokonkezek talán? Saját keze? Hírnök. Atyját ítélve el, megölte önmagát. Karvezető. Ó jós, a jóslatod hamar beteljesült. Hírnök. S ti adjatok tanácsot, hogy most mit tegyünk. Euridiké cselédeivel kilép a palotából. Karvezető. Ott látom jönni a szegény Euridikét, Kreónnak hitvesét. Hallotta már a hírt, vagy véletlen vezette erre lépteit? Euridiké. Ó, polgárok, hallom, rólam beszéltetek. Alig léptem ki még, hogy Pallas templomát keressem fel, s könyörgésen részt vegyek,
Ajtót nyitok, s a záron tartom még kezem, és akkor baljós hang ütötte meg fülem. Házunkat ért csapásról szóltatok megint. Cselédeim karjába félve roskadok, miről beszéltetek, mondjátok meg nekem, akármi van, megszoktam már a szenvedést. Hírnök, királynőm, én ott voltam, és el is fogok beszélni mindent, úgy, ahogy van, szó szerint. Hogy enyhíthetné sorsodat, szép szó, utóbb hazugságban maradva? Jobb adjám a nyílt beszéd. Férjed kísérni voltam én a síkmezőn, ahol kutyáktól marcangolva, ott hevert a meggyalázott holtetem. Polünei kész, keresztutaknak istenasszonyát Negy, s Plutont imával engesztelve, megmosdattuk őt jámbor szokás szerint, és frissen szaggatott olajfalombbal fedve hamvasztottuk el. Sírhalmot is hantoltunk rá hazája Szentföldjéből, s már siettünk is tovább, adja lány, kemény. Halálos nászágyát keresni fel. Már messziről hangos jajszót hall. Egyikünk a fel nem szentelt átkozott sírbolt körül. Kreón királyhoz fut, hogy megjelentse ezt. Már hallja ő is, hallja, ám nem érti még, és vánszorogva lép közel. Majd felkiált, siralmasan. Balsorsra szánt szegény fejem, hát jós vagyok. Hát láthatok jövőbe én? Vagy jártam-é ennél fájdalmasabb utat? Fiam szavát hallom. Szolgák, siessetek, a sírbarlangot álljátok hamar körül. Nyílásáról a sziklát gördítsétek el, s hatoljatok be, látni, hogy hajmón szavát hallom, vagy gúnyt űznek velünk az istenek. Minden reményt vesztett urunk parancsait mi teljesítjük, és a mélyben, legbelül, a lányra bukkanunk, nyakán hurok feszül, úgy függ, kötélnek szép fátylát sodorta meg. Hajmón beléje kapaszkodva földre rogy, siratva alvilágra szállt menyasszonyát, elátkozott nászágyát, atya tetteit. Ez, megpillantva őket, feljajdul, s bemegy, s hangos panasszal így szólítja meg fiát. Szerencsétlen, te mit teszel, minek vagy itt? Miért akarnád önmagad megrontani? Mint Istenhez könyörgök, jár velem, fiam! De ő atyára vad tekintettel mered, szót sem felel, hanem némán arcába köp, és kardját két marokra fogja ellene, ezt fürgesége menti meg, s akkor szegény fiú dühében önmagát pusztítja el. Saját keblébe mártja fegyverét, s a lányt magához vonja elhaló karjával is. Hörög, s a torkán habzó vére felbugyog, s a hófehér arcon bíborcsepp gyöngyözik, s most fekszenek halott mellett halottja van. Így ülte nászát Hádész házában szegény. Példája is mutatja. Emberek között meggondolatlanságnál nincs nagyobb csapás. Az utolsó szavaknál Euridiké szolgálóival együtt hirtelen bemegy a palotába, karvezető. Ez mit jelent megint? Nem szólt egy árva szót, s eltűnt szemünk elől az asszony, hirtelen. Hírnök. Ez engem megdöbbent. Avval biztatom mégis magam, hogy ennyi nép előtt talán szégyelte volna megsiratni gyermekét, s házában hű cselédek osztják meg vele a gyászt. Remélem józansága védi őt. Karvezető. Azt nem tudom, de hangos jajveszékelés sem folytogathat úgy, miként némaság. Hírnök. Nézzünk utána hát, a folytott indulat nem rejte titkos szándékot szemünk elől. Való, amit mondasz, gyerünk a házba be, a némaságnak is hatalmas súlya van. A hírnök bemegy a palotába, Kreón jön, hajmón holttestével, karvezető, itt jő a király már maga hozza, saját keze hozza a bűnjelét. Ha ugyan kimondani nem tilos, nem más, maga hozta magára a romlást. Kreón. Jaj, esztelen ész, amit elkövetett, hogyan ölt a merevség. Látjátok itt azt, aki ölt, és azt, aki meghalt, az apát s a fiút. Jaj, átkozott parancsaim! Ó, fiam, én fiatalságot siratom, jaj, meghaltál, elszállt az erőd, s nem te, de én voltam, ki megöltelek. Karvezető. Jaj, látom, későn ismered fel, hogy mi jó. Kreón. Ó, jaj, nekem mit szenvedek, hogy megtanuljam? Már tudom, hogy Isten súlyos kézzel mért csapást az én fejemre akkor, és vad útvesztőbe vitt. Lábbal tiporva boldogságom, jaj nekem. Jaj, jaj. A halandó sorsa a balsors. Második hírnök kilép a palotából, második. Hírnök, uram király, neked minden bajból kijut. Csak most hozott kezedben egyiket, de lépj a házba, s ott elődbe tárul új csapás. Kreón.
Hát érhet még nagyobb csapás? Mi vár reám? Második. Hírnök, meghalt halott fiadnak anyja, hitvesed, még friss sebében véresen fekszik szegény. Kreón. Hádész kikötőjét engesztelni hiába való. Miért? Miért? Vagy ellenem? Rossz hírt, aki hoztál, minek? Ó, minek is szaporítod a szót? Halottat ölsz meg vele újra. Mit tudsz még mondani újat? Siratom, jaj anyjával fiamat, hogyan? Ér a halál nyomában. A palota kapuja feltárul. Házi oltár mellett Euridiké holtteste válik láthatóvá karvezető. Immár megláthatod, nem rejti őt a ház. Kreón! Ó, jaj nekem, szerencsétlennek! Látnom kell ez új csapást. Mi vár reám? Mi balsors várhat még reám? Szegény fiam holttestét fogja még kezem, s szememmel látom már másik halottamat. Jaj, gyermekem, jaj, jaj, szegény anya! Második, hírnök, az oltár mellett friss sebében összerogy, sötétülő tekintetét még fölveti, s Megareuszt, korábban elvesztett fiát előbb, aztán meg ezt siratja meg, téged pedig, mint magzatodnak, gyilkosát megátkozott. Kreón. Ó, jaj, hová legyek, elfog a rettegés. Miért nem engemet ért a kard? Ó, én nyomorult, jaj, nyomorúság, csak a sorsom. Második. Hírnök, az már igaz, hogy haldokolva ellened, mindkét fiad haláláért emel panaszt. Kreón. Még azt mondd el nekem, hogyan halt meg szegény. Második. Hírnök keblébe önkezével vert vasat, mikor megtudta, mi szörnyű sors érte gyermekét. Kreón. Ó, jaj nekem! Én nem okolhatok senkit sem magam helyett. Én öltelek meg, én nyomorult. Én, az igazság ez. Fogjatok gyorsan, szolgák, s vigyetek, ki semmibb lettem a semminél. Karvezető. Ha még lehet jóról beszélni ennyi rossz között. A bajt lerázni jó, minél nagyobb. Kreón, jöjj már, tűnj már a szemembe, legszebb nap, mely legutolsó órámat hozod. Ó, jöjj, s több napot aztán már ne is érjek utánad. Karvezető, majd erre is kerül sor, ám de rád ma még más munka vár. A többit istenekre bízd. Kreón. Kimondtam, és tőlük se kérek semmi mást. Karvezető, ne kérj te semmit, mert mi elvégeztetett, halandó ember azt el nem kerülheti. Kreón, vigyétek a céltalan életűt, akaratlan öltelek meg, fiam, és tégedet, ó te szegény asszony. Jaj, merre tekintsek? Az én kezemen minden balul üt ki, én rám iszonyú sorsméretet. Kar, bölcsbelátás többet ér minden más adománynál. Az isteneket tisztelni kell. Gőggelteri ajkon a nagy szavak, nagy romlásra vezetnek, s józanná nem tesz, csak a vénség.